Sziasztok! Sziasztok! Zsolti hozott nekem két készletet, ami első ránézésre akár azt is mondhatnátok, hogy egyforma, de nem. Ne tévesszem meg titeket, ugyanis, hogyha jól tudom, kijavítasz, ha nem, ez Zsolti egyik saját készítésű mokjának a Lego elemekből összerakott, valamint a Let's Do It Yourself, mint egy partnerem által biztosított alternatív gyártói alkatrészekből húz egy gyönyörű vonat lett, összerakott készlet, ugyanis megkereste a Let's Do It Yourself Zsoltit, hogy licenszelnék a mokjai közül 3-at, hogyha jól tudom, és az oldalukon egyébként meg is vásárolhatók. Azóta már mind a 3 elérhető, így van. Egyébként majd a videó leírással meg is találjátok hozzájuk a linkeket, úgyhogy ha tetszenek a kalózos tematikák, akkor csak ajánlani tudom a beszerzésüket. Úgyhogy egyébként ez egy tök jó dolog, hogy így megkeresik az embert, és akkor lehet hivatalosan megvenni a készletet. Úgyhogy ez egy jó. És akkor gondoltuk, hogy, és a Zsolti is úgy gondolta, hogy egy kis összehasonlítást megérnek. Igen. Az egyikhez akkor a Legóhoz, ami ez. Így van. Ahhoz te vásároltad így össze. Van, a Bricklinken keresztül vásároltam meg az alkatrészeket, és akkor hát nyilván egy útmutatóm alapján. Igen, ez meg már az a verzió, amit kaptál egy kész alkatrész pakkot. Hát ezt úgy kell elképzelni, hogy ez egy hivatalos, megvásárolható készlet formájában van. Ilyen kis papírokkal jön, QR kóddal, illetve egy zacskóval. Ezt azért tartom magam mellett, mert ennek később lesz majd egy jelentősége. Igen. Tehát ahogy a Let's Do It Yourself-től megszokhattuk, csináltak neki egy kis dobozkát. Ez egy darab zacskóban van, azt hiszem még 2 zacskóban volt ezen belül elcsomagolva, de abszolút semmilyen sorrendet nem követve. Tehát én bontottam a 2 zacskót, ez nem egy nagy elemszámú, 279 darab. Igen, náluk már 273. Náluk 273, de az új verziója, mert hogy hozzá kellett nyúljak, az 279. Igen, és egyébként ennek nálad mi a hivatalos neve? Ennek Shipwreck Island, ez egy klasszikus kalózkészletnek egy jóra gondolt verziója, melyet a Bricklinknek egy ilyen kalózos tematikájú versenyére beküldtem, aminek sajnos semmilyen tétje nem volt, ennek ellenére nyert, úgyhogy közönségszavazattal tök jó. Ez nyert. Igen, itt megkapott egy Tropical Pirate Survival Island fantázia nevet, hogy ne kérdezzétek amúgy, hogy ez most miért hangzik jobban. És ebben az érdekes, hogy a honlapon nem ezen a néven igen. van, hanem azon, amin észrevettem. Azért nem okozhatna problémát ráírniuk, mert hogy licenszelték tőled. Igen. Tehát, hogy a te engedélyeddel van fent, tehát akár ráírhatták volna a nevet is, mindegy lényegtelen. Tehát van egy Lego verziónk, és van egy alternatív gyártói verziónk. Én is, ahogy így nézem... Figurákat azokat ne nézzétek, azok mind Legók, mert igen, figurát ők nem adnak. Nem, nincsenek hozzá figurák. Tehát azért én így, ahogy nézem, én látom a különbségeket, meg látok különbségeket közte, színekben. Igen, színben, nagyságban és fényességben látom én a 2 közt a különbséget. Egyébként nekem fura módon tetszik mind a 2. Igen, fényesebb. A Legója fényesebb, nem? Nem. Akkor csak a fény miatt. Én ezt mondanám fényesnek, mert nézzek, ez tényleg. Ez pedig teljesen meg most, ahogy ránéztem a sziklákra. De az sem mindegy, hogy éppen hogy vetül rá a fény, de egyébként igen. Illetve, hogyha megnézed a növényzetet, például ezt, hogyha így ide befordítjuk, akkor látjátok, hogy ugyanaz a zöld szín kellene, hogy legyen, elvileg. Igen. De hát ez a Legói, az pedig nem. Nekem ez jobban tetszik, hogy sötétebb. Igen, picit. Azért picit, tehát vannak. Megoldották. Vannak ilyen árnyalat színbeli különbségek, ezzel sem lehet beléjük kötni, akkor így, hogy koppintották volna a Legónak a palettáját. Viszont látok olyan részeket, és utána hagylak kiteljesedni, ahol viszont nincs is meg az adott szín. Ez nem azért van, ez azért van, mert nekem nem volt abban az elemben. Tehát eredetileg ez van neked az eredetileg ezek a színek. Ja, értem, jó. Tehát akkor a Legóiban van csak neked belepótolva az. Van, és még itt van egy ilyen kis apróság, hogy innen nekem hiányzik egy elem, mert azt sem tudtam beszerezni, itt viszont itt van. Ja, értem. Ez egy ilyen kis módosított táját. De akkor neked, mint tervezőnek, mik a meglátásaid, ha össze akarnád hasonlítani? Ki lehet-e mondani bármelyikre is így tisztán, hogy jobb, megéri, mik a kompromisszumok, amiket esetleg egy embernek vásárolnak, kötni kell, mire számítson, mert hogy hozzáteszem, ugye így megvásárolva még mindig olcsóbb. Igen, sokkal mint hogyha te Bricklinkkel összevásárolod hozzá. Nagyjából a fele, de egy picivel még alatta is van a felé. De hogy ezért cserébe milyen kompromisszumok? Ezért cserébe nem kapsz figurát.
Mondjuk én a Bricklingen keresztül a figurákat nem vettem, mert nekem ezek voltak, szerencsére van több is, tehát hogy fel tudom tölteni velük ezt a helyet, de igazából ők nem használnak, mármint a Leslie ilyen majmot, tehát azt le kellett vegyem az útmutatójukból, hogy az ne zavarjon, a figurákat is ki kellett belőle vennem, mert ugye értelemszerűen nincs kedvük pereskedni a Legóval, és szerintem ez teljesen normális hozzáállás. Igen, ne húzgáljuk az oroszlánból. Így van, illetve ami két különbség, hogy tényleg. Én ezt valahonnan szereztem ezt a zászlót, tehát ez nem mai gyártás, nem jelenleg is érvényben lévő zászló, ez csak így volt a dobozba, ezt ráraktam, nekik ez viszont egy printelt elem, de ez inkább olyan UV nyomtatósnak tűnik. A másik különbség... Viszont, bocsánat, közbeszólva, viszont annyiban dicséretes, hogy a minden termék oldaluk leírásának alapján elvileg nem adnak printelt elemeket a készletekhez. Igen. Viszont mégis vannak olyan készletek, amiben, hogyha éppen elérhető, gondolom, akkor adnak. Igen. Amint látjátok, ez is printelve van, ugye, ebben már futottunk bele olyan. Ezt akartam mondani, hogy basszus kulcs a középkori mock készletünkbe, ami csilliárdos áron fut, hogy abban viszont készletben kaptunk egy Ala Natur sirályt, vagyis nem is egyet, ami nem volt printelve se a szárnya. Ez a Lego verzió, ez pedig a Leslie verzió. Látszik, hogy ezen élénkebbek élésebbek, nekem szebbek a színek. És ami nagyon nagy különbség a kettő között, ezt majd mindjárt adom, és akkor érzékelette is. Nekem ez tetszik jobban, nem árulok el vele. Jobban, mint a Legói? Igen, mert ez műanyag. Ez pedig gumi. Ja. Hát ez igen. Sokkal rosszabb ezt rárakni egy bütyökre, tényleg, mint a másikat. Pláne, hogy a gumi az előbb-utóbb. Ez gumi, ez meg ugye teljesen műanyag. De egyébként szerintem kicsit jobb a szárnyminta is, és hogy jobban néz ki egy picit. Igen. Tehát, hogy jobb. Úgyhogy a Lego itt azért felzárkózhatna néha. Remélem amúgy, hogy mert ugye ígért a Leslie Twessel, hogy majd megküldik a végén a mocknak. Elvileg még kapunk, úgyhogy remélem, hogy ki tudjuk cserélni a sirályokat. Egyébként tehát nincs szignifikáns különbség a kettő között így ránézésre, tehát hogy élvezhetően... Most már van, mert hogyha itt ezt elfordítom... Kellett akkor még rajta, akkor még szerkesztenem? Hát én még tettem hozzá ágyúgolyókat, mert az korábban nem volt, és igen, itt kicsit látszik. Hogy veszi az ki magát, hogy ágyú van, de ágyúgolyó nincs. Persze meg lehet ezt magyarázni, hogy ez egy hajótörött sziget, tehát azt tudtak szerezni, mert hát súlyánál fogva is lement a víz alá. De azért én úgy gondoltam, hogy ide raktál, igen. Hogy mégis de amikor elküldted a terveket a Leslie Twessel, nem volt rajta, tehát ők lényegében úgy készítették el. És ők abban a verziójában küldték, ahogy én leadtam nekik, ezen semmilyen módosítás nincs. Amikor én a Legót megrendeltem, a Lego elemeket, és elkezdtem az utasítás alapján összerakni, akkor jöttek elő apróságok, hogy ilyen finoman próbáljam meg enyhíteni a károkozást. Szóval ilyen finomságok akkor jöttek elő, hogy van sorrendi probléma is, amit például Sir Percivalnál felróttam, hogy hát nem értem, hogy miért nem lehetett ezt egybe rakni, és akkor úgy rárakni, az nálam is megvan. Itt a növényzetnél, de nem annyira zavaró, mint nálam, mert itt egymásra lehet rakni mind a két verzióban. Meg eltartják a stadok alatt. Igen, tehát, a stadok megtartják. Megtartják, tehát hogy nem az van, hogy nyomod bele és meghajlik. Tehát ez az egyik. A másik, hogy ennek a készletnek ez az egyik érdekessége, hogy ez így levehető. Aha. Sziklarészt azt el lehet távolítani belőle. Ezt így el lehet távolítani, hogy ha ki akar jönni minden, kijönne onnan. Az Istennek nem fog. Jó, az ott marad akkor. Tehát akkor innen ezt el lehet távolítani a játszhatóság érdekében, ugye, hogy hozzáférjünk a hordókhoz, illetve azért, hogy egy ilyen rejtett funkcióhoz. Na most majd ezt képeken látjátok, de igen, vannak ott arany. A Leslie-es verzióban még az eredeti van, ahol itt nem tájlok vannak. Emiatt ez úgy tapad rá, hogy sokkal nehezebb leszedni, tehát ez nem a gyártó hibája, ez az én tervezési hibám, mert ott erre valamiért nem figyeltem, mindig szoktam figyelni rá. Bütykös elemeket igen, bütykös elemeket használtam, és itt is tapad a bütykökhöz, ezeken a részeken. Nem olyan moduláris, nem pedig úgy, mint itt. Tehát ez az egyik hiba, amit sikerült kiszúrni. Igen, illetve az eredeti tervekben így áll ez a fa, mert hogy a stúdióban nincsen gravitáció, és ő nem foglalkozik azzal, hogy a két elemet, ha összerakod, ez így leflittje. Igen. Az új verzióban, amit készítek ott ehhez, ott már ebben az állapotában fog állni. A másik az ez a fajta
mozgás, ugyanis ezt, hogyha megnézitek, ez a Lego verziónál, ez nem tud mozogni jobbra-balra. Itt viszont igen? Itt viszont igen, mert az első verzióban még nem egy ilyen piros elem fogja az egészet, hanem egy olyan lyukas kör alakú elem van itt, egy technik kocka, abban van beledugva egy technik pin, aminek az egyik vége sima, a másik vége X-ben áll, és akkor emiatt ez el tud fordulni. De közben rájöttem, hogy ez nem fog menni sehova, mert ez megtartja, ez a kis bokor tiszta mák, hogy ráraktam. Ez egyébként nem tudatos tervezés volt, csak egyszerűen jól nézett ki szerintem, és akkor úgy ráraktam. Stúdióban ezt is könnyebb volt mozgatni. Nekem ez mindkét verziónál, és ez nem a gyártó hibája, ezt kihangsúlyozom, mert a Legónál ugyanúgy, hogy látod, így könnyen kijön belőle. Igen. Tehát ez nekem a stúdióban, ez úgy jött össze, minthogyha sokkal nehezebb, jobban feszülne benne. De nem, az ott laza. De ez itt laza. Mindegy, a kiállítási szempontból, abból a szempontból nincsen probléma, mert ha nem turkálsz hozzá, meg ezt, hogyha ki akarod venni, tehát ki tudod venni, tudod mozgatni az egészet, és nem lesz nagyon könnyű visszarakni is, tehát nincs ezzel gond. Ezt a SD verziónál is lehet venni természetesen. Úgyhogy ezt így tegyük ki oldalra. Annyi történt, hogy ők ebből küldtek plusz elemet ebből a banából, hát úgy gondoltam, akkor azt már oda beleszúrom, úgyhogy itt is van némi változás. És hogy az viszont akkor jóval nehezebben. Azt fel kell konkrétan feszíteni. Ezt fel kell feszíteni. Igen. Illetve a két... Más a színezés, más a színezése. Náluk csak Pearl Gold van, ez pedig Metallic Gold. Igen, az jobban néz ki. Ez jobban néz ki, igen. Én eredetileg is ezt raktam bele. De lényegében akkor maga a játszhatósági faktor ugyanúgy meg mindkettőben, csak itt egy picit nehezebben férsz. Ez a rész itt, hogyha ezt felhagyjuk, akkor hozzá lehet férni a figurákhoz, akik éppen sütögetik a halhúst. Tök jó. Tehát ez szeretem mindig ezeket a kis apróságokat, ezeket a részleteket. Illetve hát ez változott még benne, hogy ezt horgonyt, ezt máshogy raktam össze most az új verzióban. Ez az új verziós megoldás, ez pedig a régi. Nagy különbség nincsen közte, de nekem jobban tetszett a szemem. Más itt a növényeknek igazából ennyi, illetve itt fölül ez a rész, ami itt még lyukas, és beesett az eső. Ott már neked most ezt itt az építésnél már. Akkor lényegében ez itt neked ez egy 5x6-os, itt meg 4x6-os. Hát nem 4x6-os, meg egy 1x6-os. Hát úgy értem, hogy maga, hogyha az egészet nézem. Le van fedve így van, hogy ott azért ne tudjam. Meg amit nekem feltűnt, hogy ezeken vannak kókuszdiók. Kókuszdiók, de azok gyárilag lennének, csak nekik nem voltak, vagy csak vagy a terveidben se voltak rajta? A tervben sem volt. Tehát az se eltérés lényegében az akkor? Nem eltérés, azt már csak nekem volt otthon. Csak ezt tud föl, hogy ott rajta van, a Let's Do It Yourself-esen nincs, tehát akkor alapból se volt rajta, tehát nem azért, mert ők nem tudnak ilyet biztosítani, csak hogy nem volt rajta. Valószínűleg van nekik egyébként, mert ez csak egy emberi fej ebben a szemben. Persze, szerintem biztos, hogy van nekik. Én nem gondolom, hogy ez annyira hiányozna, hogy ezt most a módosított tervben muszáj lenne bele. Nem is kell, tehát nem is nekem sem, csak azt látom még így különbségnek. Igen. De azt kell mondjam amúgy, hogy aki esetleg olcsóbb, aki akarja megvenni természetesen a Rebik Rebelről az útmutatót. Az útmutató az pont ingyenes, mert hogy ez feltétele volt a Bricklin programnak is. Akkor még ingyenesen hozzá is jutató, csak az elemeket kell ugye nektek összehorgásztatok hozzá, vagy aki nem szeretné ezt, és nem óckodik a alternatív gyártók elemeitől, azok pedig megvásárolhatják durván akkor fél áron csomagba ugye a Let's Do It Yourself-től, amihez jár hozzá ugye alapból az a díjmentes útmutató. Bár azt hozzá kell tegyem, hogy én az elemeket magyar boltokból rendeltem. Ha külföldön rendeljük, akkor találhatunk olyan boltot, ahonnan egy helyről be tudjuk szerezni az összeset. És akkor még úgy olcsóbb. Akkor lehet, hogy másabb lesz az ár, és akkor már nem feltétlen biztos, hogy igaz. Vagy ha valaki Németországban lakik, akkor az abszolút jobban jár, mert Németországban rengeteg eladó van, akinek minden a rendelkezésére. Én ezt magyar boltokból szedtem össze, több fázisban, tehát lehet, hogy emiatt is drágább, de úgy nagyjából egy dupla árral kell számolni. Még a Lego az kérdésem lenne, igen, és ez is kapcsolódóan, mert azt látom rajta így, hogy ezek vagy nem is tudom, hogy részben az, de hogy ezek a nagy, biztos, hogy nem GoBricks gyártmány, hogy mire számítson az ember összepattanásilag, stabilitásilag, minőségileg az elemek. Stabilitásban, minőségben szerintem ez teljesen egy jó készlet lett. Már mint hogy a gyártó által
biztosított kockák, nagyon jók voltak. Nekem ez volt itt egy sarkalatos pont, mert a Lego verziónál eredetileg én is így építettem meg. Ez folyamatosan, hogyha le akartam menni a sziklát, ez itt tőből pergett le, és én nagyon izgultam, hogy ez nem állja meg a helyét, de ebben a verzióban, mivel jobban tapadnak a stadok, itt a Legónál, semmi probléma nincs, ez nem esik le. Jó. Tehát nekem ez már egy pozitívum ebbe az irányba. Ez sem volt teljesen tudatos, ezt utólag már korrigálom, tehát ez már máshogy lesz, majd jobban oda lesz szorítva. Tehát ezt itt most majd láthatjátok, hogy ez egy ilyen megoldással van már építve, az eredeti verzióban pedig még csak így volt. Igen, tehát, hogy nem fogta igazából semmihez, és akkor így könnyebben ki tudott dőlni. Ennél a verziónál nem tud kidőlni, mert ez jobban tapad, mint a Lego. De a Lego az nem viselkedett túl jól vele. Nekem tetszik, amúgy jobban néz ki, amúgy megsúgom, mint képeken. Igen. Tehát igen, ez megint a stúdió problémája, meg az, hogy én nem tudok úgy mahinálni a képekkel, ahogy szeretném. Olyan szinten. De most nem is az, hogy de az alapfelrendelet bármilyen képekhez képest is sokkal jobban mutat. Nekem egyetlen gondom volt az építés során a LSD-s verzióval. Itt a alján, ezt hogyha így megmutatom, akkor fogjátok látni. Itt az alján két nagyobb elemet kellett, két nagyobb plétet kellett berakni ebből a színből, ebből a vizes homokszínből, azok nehezebben mentek bele a helyére, de az összes többi az tökéletesen passzolt, tehát az teljesen... De ezzel a nagy plét problémával igen, már a kastélynál is találkoztunk. Igen, ott is előfordult, és ez olyan fura, hogy ez ilyen hol visszatér, hol nem. Igen, valószínűleg az adott egyébként a Legónál is egy kicsit nehezebben tapadnak ezek az elemek ilyenkor. De ez azért jóval nehezebb. De ez jóval nehezebb, tehát érezhető a különbség a kettő között. Igen. Igazából ennyi. A kard az nekem jobban tetszik, mint a Lego verzió, egy ilyen kis fényesebb verzió kapott. Az egyetlen hibája, hogy amikor beraktam ide, akkor el is törtem. Úgyhogy ez azért áll ilyen kajlán. És nem merek hozzányúlni, mert akkor le fog törni a teteje. Ebből kaphattunk volna egy extra darabot, és akkor az úgy... Tehát vannak olyan elemek egyébként összességében, amik még neked egy picit jobban is tetszenek, körül a sirály, figura. A színek nekem eleve alapvetően. Meg ez a fényességgel ad hozzá. Igen, már most, hogy közben így nézegettük, forgattuk, igen, tehát valóban a Lego az mattabb, jóval mattabb, ugye ez meg fényesebb. És ezek nem használt elemek, tehát azt azért ki kell jelentem, hogy a Legóból is a újakat vettem. Tehát nem lehet az, hogy persze, mert használt, mert mosott vagy valami, ezek valami új elemek, bontott zacskókból lettek összeszedve. Jó. Igazából. Tehát akkor lényegében elmondhatjuk, hogy aki szeretné tényleg kicsit baráti áron költséghatékonyabban megszerezni, összerakni, és tudlak biztatni titeket, mert tényleg nagyon jól néz ki, akkor bátran megveheti a LSD-től, Szefttől igazából ezt így alkatrész csomagban. Felük már jeleztem, hogy az útmutatóval nem vagyok teljesen elégedett, ez nyilván az én hibám, nem az övék. Úgyhogy ezt átdolgozás alatt van, illetve ezt a párjajavítást, amit itt most különbségként láttok, az benne lesz. Azt nem tudjuk előre megjósolni, hogyha valaki megveszi, hogy melyik verziót kapja, de a régi verzióval sincs útmutató végén van egy e-mail cím, tehát hogyha bárki megveszi és úgy érzi, hogy akkor ő neki kellene az újabb verziója az útmutatónak, akkor e-mailben elküldöd. Igen. Jó, tök jó. Köszönjük, hogy elhoztad. Nem volt még egyébként ilyen a csatornán, hogy egy ugyanolyan készletnek bemutathattuk, összehasonlíthattuk a Lego és az alternatív kockákból felépülő verzióját. Annak azért örülök, hogy nem mondható ki egyáltalán szignifikánsan, hogy a Lego sokkal jobb, mert vannak pozitívumai az alternatívnak is, vannak bizonyos téren kis kompromisszumai is esetleg, ez sokszor egyébként az elemhasználatban, esetleg a színeltérésben ütközik ki. Vagy egymáshoz tapadásban, de nem olyan téren, mint régen volt a lepénél, hogy szétperegne, vagy ilyesmi, hanem hogy nehezebben tudod rányomni. Igen, meg hogy itt, ha egyszer összeraktad, esetleg nehezebben tudod szétszedni. Igen. Tehát, hogy itt inkább még plusz... Nem véletlen, hogy egybe hoztam el mind a kettőt. Itt még inkább plusz stabilitást ad, hogyha már összenyomtad, igen, kicsit nehezebben adható össze. Úgyhogy én tényleg tudom ajánlani nektek, ha valakinek tetszik a kalózos tematika, egy kis 250-300 darabszám közötti készlet, csapjatok le rá, ott a link, egyébként van rá 20% kedvezmény is, tehát megvásárolhatjátok akár a kedvezményes áron is, útmutatót megkapjátok hozzá, javítottat, ha szeretnétek, akkor Zsolti elérhetőségét megtaláljátok az útmutató végén, úgyhogy felkeresetitek, elküldi, lehet zaklatni. Így van. Konklúzió, hogy nekem tetszik, és akkor
és örülök tényleg, hogy igazából megéri beszerezni akár ezt a verziót is. És tök jó kis részletet raktál össze. Abszolút. Nem is csodálom, hogy közönségdíjas lett amúgy. Mindig szeretem, hogyha kis részletekkel is fel vannak dobva ezek a kis apróságok, meg mind tesznek hozzá, akár a virágok, akár a rák, akár az üvegek, tehát hogy mindig van egy kis valami, ami úgy megkapja az ember tekintetét, és nem csak egy olyan steril valami. Úgyhogy neked még van valami, amit hozzáfűzni? Igazából esetleg? Ennyi a Szuper. kettőnek a bemutatója. Jó, nekem jó. Tehát tényleg tetszik. És tényleg azt tudom mondani, hogy jobb. Az fontos elmondani, hogy... Ugyanarra gondoltunk. Igen. Visszarakom már ide. Az fontos elmondani, hogy én elégedett vagyok ezzel a LSD-s verzióval, tehát abszolút a gyártó tényleg nem mondhatom azt, nincsenek rajta szignifikáns változtatások, módosítások. Nem sérültek az elemek, tehát mert találkoztunk már olyannal is, hogy esetleg kicsit használtnak tűnt. Igen, volt már olyan. Sőt, volt, amelyik egyáltalán nem kicsit használtak tűnt, ezek nagyon jó állapotban voltak, és mondom, plusz elemek is jártak hozzá, illetve amit el akartam mondani, említettem ezt az zacskós témát, itt a zacskóban láthattok egy ilyen pint, ugye eredetileg ez fogja a fát, a törzsét, a fának a törzsét, és amikor én ezt kibontottam az első zacskót, és láttam, hogy ez van benne, akkor aggódtam, hogy esetleg nincs benne pótlás, vagy nem vették észre, és akkor most emiatt ezt a pálmafát, ezt nem fogom tudni rárakni. Persze Legóban volt ilyen element, tehát hogyha nagyon nagy gond lett volna, akkor meg tudom oldani, de volt a másik zacskóban. Tehát érzékelték, hogy itt valami félrement, és akkor a másik zacskóban akkor megint volt egy plusz jó pont. Igen, ez egy plusz pont. Igen, tök jó. Tehát még erre is odafigyeltek. Igen. Na, szuper. Úgyhogy akkor ennyi lett volna ez a kis összehasonlító bemutató már. Írjátok már meg kommentben, hogy nektek hogy tetszett. Azt nem tudom megígérni, hogy a jövőben gyakran lesz ilyen, mert hát ahhoz bokokat kellene ilyen-olyan verzióban is beszerezni. Az meg főleg a Lego verziók megépítésénél, bemutatásánál, összegyűjtésénél az annyira nem pénztárcabarát, főleg, hogyha nagyobbakat akar bemutatni az ember, de ez most egy ilyen videó lett, úgyhogy én örülök, hogy egy ilyenre is sort tudtunk keríteni. Iratkozzatok már fel a csatornára, légy szíves, hogyha nektek is bejött ez a videó, meg az egész munkásságunk, így közösen, dobjatok rá egy lájkot is, és tényleg, Let's Do It Yourself oldalán, ezután is azt mondom, és nem azért mondom, mert hogy most maga a tervező ül itt, meg hogy nekem van kapcsolatom a céggel, tényleg, hogyha objektíven nézzük is azt mondjuk, hogy teljesen megéri is megvásárolni és összerakni. És hogyha valaki éppen erre gerjed, vagy ez a mozgató rugó afelé, hogy rákeressen erre az oldalra, maga Sleepless Night is osztott meg terveket, tehát neki is lehet megvenni mokját, akit azt hiszem nem nagyon kell bemutatni, de ha mégis, akkor el tudjuk mondani, hogy az Ideas világában is nyert már, illetve a Bricklink Designer programban többször is adták ki készletét, és eszméletlen jól épít a srác, tehát biztos, hogy találkoztatok már képeken egy-egy mokjával. Ha rákerestek, tudja, hogy valami más szemben. Tehát zseniálisan épít a srác. Nem véletlen, hogy felkapott. De hogyha rákerestek tényleg, hogyha még mindig van valakiben egy kis idegenkedés, hogyha rákerestek a Let's Do It Yourself akár Instagram oldalára, bármi, tehát rendszeresen láthatjátok, hogy a megosztott posztjaikban mindig tegelve vannak a mock tervezők is, tehát hogy ők cseppet se azon a vonalon mozognak, hogy belopják, hanem felveszi a kapcsolatot. Pedig viszonylag egyszerű dolguk lenne a Rebecca oldalról. Ez free útmutatós, tehát simán megcsinálták volna azt, hogy leszedik és kiadják, de nem felvették fel a kapcsolatot. És hogy tényleg, tehát ők szépen kooperációban dolgoznak a tervezőkkel, és ez mindenképpen dicséretes, és szerintem ezért is törekszenek arra, hogy mindig próbálnak picit a minőségen alakítani, javítani, meg dobni, mert azért nagyon nem mindegy nekik is, meg nagyon nem mindegy a tervezőnek is. A kapcsolatfelvétel elején ez szóba is került, hogy mi történik akkor, hogyha átadom a terveket, stb. És nekem az nagyon pozitív volt, hogy azt írták, hogy ha valami problémájuk van a vásárlóknak, akkor én ebben hajlandó lennék segíteni. Tehát, hogyha tervezési gonddal találkoznak, illetve ilyesmi olyan, amihez én kellenék, mint tervező. Tehát nem engedik el utána te kezedet, hogy akkor most teljesen átkerül hozzájuk. Ez nekem nagyon pozitívum, a hozzáállásuk, meg minden tényleg jó. Hát, egy kicsit többet reklámozhatták, ezt én. Igen.
Igen, tehát hogy... De igazából maga az anyaghasználat, az, hogy kiadták, az útmutató abban a formájában van, ahogy én átadtam, tehát nem módosítottak rá, ez volt a másik félelmem, hogy esetleg visszaállnak arra a verzióra, amit maga a stúdió tud generálni, egy ilyen viszonylag egyszerű valami. Teljesen meghagyták úgy, ahogy én ezt kitaláltam, tehát ez egy nagyon pozitív dolog. Összességében nagyon pozitívan. Hát igen, annyi, hogy kevésszer láttuk promózva, úgyhogy esetleg, hogyha egy kicsit megnoszogathatjuk a lezdőt, hogy azért még legyen már, mert ugye gondolom, tehát ők se egy 200-300 darabos készletre akarják teljesen rányomni, hanem mondjuk egy 40 000 darabosra. Igazából az, hogy nagyobb készletekkel foglalkoznak. Igen, de tényleg csak ajánlani tudjuk, és van még másik 2 mokja is fennálló Zsoltinál, egyébként nekik is berakom a linket a videó leírásba, tehát azokat is könnyebben eléritek, mert azért a keresőben nem olyan könnyű rájuk találni. Néha. A weboldalon néha. Igen. Úgyhogy 100 szónak is egy a vége. Köszönjük, hogy velünk tartottatok. Köszi még egyszer a készleteket. További szép napot nektek, vigyázzatok magatokra. Sziasztok! Sziasztok!